segít nekem. Ráadásul mindig kitalál valami női eset. A Kiskegyed nagy bevásárlás akcióban most olcsóbban vásárolhatok. Ki segít anyának? Kedvezménykuponok, bevásárlótáska és nyereményjáték szeptember 7-től a Kiskegyedben. A természet hova tartozás együtt adja jó életet. Ha szabad még hozzátenni, én nem láttam a beszédet ott helyszínen, csak olvastam. Van egy nagyon fontos gondolata, hogy ez az atyáskodó állam elnyomja, nem is elnyomja, hanem eljelentékteleníti sokszor a szabadságnak a lényegét. Tehát amikor az állam különböző kedvezményeket tesz a polgárainak, akkor egyben nem veszi észre, hogy a polgár olykor lemond bizonyos szabadságjogokról. Észre sem veszi ezt. És Magyarországon én ezt nem akarom mindjárt átfordítani magyar. Meghívott az unokanővérem, hogy töltsem náluk a буквально сметают с прилавков. Дело в том, что в нескольких регионах прошлогодние запасы гречневой крупы подошли. Que no es legal. Pero estáis vendiéndola o no? Herkese afiyet olsun. 3 méter magasra repült fel a kocsi, ott törtünk el egy fát, és onnan hullottunk vissza, úgyhogy nem barát. csak amikor megérdemli. Örvendek. Jó reggelt! Később találkozunk. Viszlát. Suele. Hullához képest. Ez csak hamu, de ezt úgy... Mit csinálsz itt? Semmit. Ülj le. Keren, jól vagy? Igen, jól. Állandó buli királynője Samantha Jones. Amit én ebben a sorozatban művelek, azt nem tudom. Frissítő borsodi, hűsítő citrommal. When they're shooting bullets at like a base car. Should brake smoothly, should steer smoothly. Este un vocale. Sunt tinerii care asigură folclorul. De acesta trecând Rinul, ajungând până spre Elba. Într-o săptămână cânt și într-o săptămână cu copii. Mi s-a prescris alt tratament, nu mi s-a recomandat colposcopie sau biopsie, am 24 de ani, este posibil să fie vorba despre cancer sau citologia este modificată datorită infecției cu tricomonas. Nu, tricomonasul nu are nicio legătură cu... Ora 6. E o dimineață de